ami bárkivel megesett. Őszerető hófegyérte, nem meg a héttörpet. Gördüljen hát a függönyszár, lássuk a gonosz mostan, amit tervelt. Tükröm, tükröm, mondd meg nékem, ki a legszebb e vidéken? Szép vagy útboszorka. Meg hófehérke, százszor szebben állak. Nagyon szép a rúgbanya, alig látszik két fogad. Vigyázz, tükör, összetörlek. Még azt mondod, hófehérke szebb nálam? Majdnem mondod ezt, ha megtudod, mi furfangos tervet eszeltem ki. Hófehérke, édeslányom! Gyere most tovább, ne várjon! Itt van már a vadászom. Elkísér majd a vadászom. Vadászom a sört megissza, hófehérke nem jön vissza. Ezen a nap lassan besötétedett az ég. Az erdőben ért ott a zsömlet a sötétség. Drága szívem, hófehérke, kis pénz kellene sőtre. Hogyha a pénzt megkapom, az életedet meghagyom. Jó van, Nesze, itt a pénz. Húzz el innen mielébb. Állnál füldöz kis vitézem. Vigyázz, nehogy utolérjen. Micsoda házikó. Milyen bútor, milyen ablak, lakóim is sokan vannak. Miből látszik ez a szám? 7 kis tányér, 7 pohár, 7 kiságy. Ó, mi büdös zokni lóg itt. Utálom a büdös holmit, de nem kivéve kezeket, kimosom most ezeket. Nem ment el a csepp kis eszem, felteszem az orcsipeszem. Jó végzett munka után bevágom a szunyát. A félét, várnánk a házikomban az új színes tévé. Pályában meleg van, Ránában sötét. amikor nem néztek, Megléptünk mi elé. az otthon éles szava hívott minket haza! Menjünk haza, fiúk! Ki jött a protézisámrák? Itt a viszkivel, kiköpött a levesembe. Ki mosta ki a szoknimat? Megvan, fiúk, ki a bűnös, akinek a keze büdös. Megvan, srácok, ő a tettes, csak ő lehet kezenetkes. Kik vagytok, ti sodár ifjak? Kicsi számos ekép vagyok, elárulom tudor vagy. Arcon a széles vigyor, épp ezért a nevem vigyor. Én vagyok a Afroszán, nem úgy nézek ki, mint egy medve. Álmos vagyok,
De nem tundi, ezért vagyok én a Szundi. Szemem forgó, gyomrom forgó, az én nevem forgó morgó. Hívás haragú nem nehéz, én vagyok a kuka. Hol lehet is zsebkendőt kapni, mert az én nevem Haci. Egészségedre! Törődöl a zsebkendőmbe. Igen jól meg vagy fertőzve. Elterjedt a malária. Felomlott a Hungária! De van még egy kis problémánk, nincs ki főzzön most óránk. Megkérünk rá téged most, tarts tisztán a házikon. Ha már ilyen szépen kértek, itt maradok. Nektek élet. Gyertek fiúk, menjünk dolgozni! Lépjünk előre az időben, figyeljünk, mit teszek fél vonat mostanra, hogy hófehéke ne ébredjen látásomban. Ez az alma csodás anyag, de csak azért, mert műanyag. Méreg innen nem hiányzik. Raktam bele ciánkát. Mini! Ott egy rútbanya! Összeragadt a haja! És tényleg. Szemüvegem szépen vagyok. Még azt mondják, banya vagyok. Mi szél hozott? Mondca erre! Mi vajon a szíved terve? Hófehérkét keresem, izzad már a tenyerem, hogy rakjam a szájába, akadjon a torkán. Én vagyok a szép királylány, csak nem rabolt el a sárkány. Kezed látom, gyomrom korog, egy szép almát most befalok. Jól van, most már ne nyaggass, nesze itt egy, válogass. Nagy ég! Itt a vég! Isten vélete kis tanya! Megmérgezett a rútbanya! Erre klasszul sikerült, még az ég is kiderült. De hulla! Azt a ötös angyalát feldobta a bocsivát. Dehogy dobta, bekrepált az Isten. Mondjuk meg a fiúk orrába! Legjobb a mennyel a hunkot, aki itt van mindenki, legjobb a mennyel a munka, aki itt van mindenki, legjobb a mennyel a munka, aki itt van mindenki. Dél a fiú kevés szület, hagyjuk itt már lennem szökhet. Menj a fiúk ebédelj! Ennyi. Jól itt van. Hol vannak mindenki? Még a fejük átkozzák a mérgezőt, bevágtat Karitán Árgyénus a megmentőt. Én vagyok a jó királyfi, könnyűen kell megállni. Karon erős szívem vágod, szülőhelyem imádod. Jackson! Nem kér!
Milyen apró pici láb! Lehet úgy vagy 46-os, de a lábszag írtózatos. Ó, te tüzes hajadon! Mászik a hajadon! Bőröd fehér, mint a kátrán, de ez nálam nem nagy hátrány. Na, csókot nyomok ajakodra, hát ha felkelsz még valaha, tyup-tyup. Üdvözöllek, lovag! Szép a ruhád! Hol a lov? Szép vagy, mint egy baromfi. Ó, te kedves király! Kérjed meg a kezemet, vagy leverem a fejedet. Elvesztek én kicsi látka, sosem leszel te már árva. Itt a szívem, meg a kardom, a félvilágot neked adom.